Fajmentők akcióban. Otthon és táplálék. Az egykori bakterházba visszatért az élet. A padláson lakik valaki. Keveset mozog, mert még fáj a szárnya. Időnként motorbúgás töri meg a csendet. Bár először nagyon félt tőle, lassan hozzászokik. Tudja, hogy az érkezik, akire most nagy szüksége van. Horváth Zoltán gyerekkora óta rajong a sasokért. Munkája is a természethez köti. Minden évben előfordul, hogy sérült állatok kerülnek a nemzeti parkhoz, ahol dolgozik. Ez a rétisas nem tud repülni. Lehet, hogy teljesen felépül, de az is lehet, hogy nem élhet többé szabadon. Az orvosi kezelések után az egyedüli, amit Zoltán tehet, vizet ad neki, hogy inni és tisztálkodni tudjon, valamint eteti, hogy felépüljön és visszanyerje erejét. A legjobb táplálék egy rétisas számára mi más is lenne, mint a hal. Magyarországon az 1970-es évek végére a sasok száma drasztikusan lecsökkent. Ez több okra vezethető vissza. Az élőhelyek beszűkültek, az intenzív erdőgazdálkodás pedig zavarta a költést. Gyakran a tojásos és a fiókás fészkeket is letermelték. A rovarölő szerként alkalmazott DDT pedig a ragadozó madarakban felhalmozódva tojáshéj vékonyodást és terméketlenséget okozott. Ráadásul a tojásokat és a fiókákat sokan illegálisan gyűjtötték. A vadgazdálkodásban használt mérgek jelentették a végső csapást. Bár a dúvadakat, a rókákat, a szarkákat, a dolmányos varjakat akarták írtani vele, a téli ínségben a védett madarak is rájártak az elhullott mérgezett állatokra. A nemzeti parkokban télen etetőhelyeket alakítanak ki, hogy biztonságos táplálékhoz szoktassák a sasokat és más madarakat. Bár betiltották, illegálisan sajnos még ma is előfordulnak mérgezések. Az etetők arra is jók, hogy megfigyeljék az ideérkező vendégeket. Zoltán a lesből könnyűszerrel leolvassa a gyűrűket, amelyeket ő vagy a kollégái tettek fel. A gyűrűk száma sok mindent elárul. Mikor, hol született a gazdája, hány éves, merre járt. Gyakran a Horvátországban, Szerbiában, esetenként Lengyelországban, Litvániában gyűrűzött sasok töltik a Dráva mellett a telet. Néhány órás várakozás után megérkeznek az első madarak. Az egerészőjv az egyik legszemfülesebb. A hollók télen csapatokban járnak, ők a legjelentősebb dögfogyasztók. A két társaság és egymás között is folyamatos a veszekedés. A sasok mellett a hollók és az egerészőjvek voltak a mérgezések fő áldozatai.
A hollók állománya annyira lecsökkent, hogy a 80-as években fokozottan védetté nyilvánították. Mára felszaporodtak, de még mindig védett faj. Zoltán a sasokra vár. Egy réti sas száll a közeli ágra, és onnan figyeli az eseményeket. Minél keményebb a tél és nagyobb a hó, annál gyakoribbak a sasok. Bár az öreg fehér farkú rétisason nincs gyűrű, Zoltán mégis jól ismeri. Ő a környék ura. Párjával évek óta egy közeli tölgyfán költ. A földön mindig több veszély fenyeget, és minél idősebb egy sas, annál jobban tudja ezt. Az incsiklandó belsőségnek azonban nehéz ellenállni. Néhány falat után mégis úgy dönt, inkább a fán folytatja az ebédet. Ahhoz, hogy jól érezzük magunkat, táplálékra és meleg otthonra van szükségünk. Így van ez a madaraknál is. A Duna-Dráva Nemzeti Park nem csak a rétisasokról, hanem a fekete gólyákról is híres. Itt található Európa egyik legjelentősebb fekete gólya állománya. A Nemzeti Park munkatársai sokat tesznek azért, hogy ez így is maradjon. Most egy öreg tölgyfa a kiszemelt célpont, ahová új lakás kerül. Évek tapasztalata kell ahhoz, hogy olyan műfészket építsenek, amit a fekete gólyák elfogadnak. Ezek a madarak fehér emberbarát rokonaikkal ellentétben nagyon válogatósak. Akár az eredeti, erős alapzat, gajjak, falevelek, és középre még moha is jut. Már csak várni kell, amíg afrikai telelőhelyéről visszaérkezik és beköltözik az új lakó. Somogy megye a sasok és a fekete gólyák birodalma. Az apró tavakkal tarkított sűrű erdőkben minden megvan, amire szükségük lehet. Hatalmas öreg fák a fészkeknek, a vizekben pedig hemzsegnek a békák és a halak. Július elején a fekete gólya fiókák kirepülés előtt állnak. Miközben szüleikre várnak, szárnyaikat próbálgatják. A felnőttek nagy munkában vannak. Olyan sekély, kiszáradó tómedreket keresnek, ahol a halak és a kétéltűek összezsúfolódnak. Vadászat közben folyamatosan lépkednek és csőrükkel csapkodják a vizet. A sikeres költés feltétele a bőséges táplálék. Amint felöklendezi, fordul a következő adagért. Nyár közepén egyre nagyobb a fiatal madarak étvágya, a halak pedig gyorsan fogynak. Zoltán azt tervezi, hogy új táplálkozó helyet alakít ki számukra. Az egykori halastavakhoz tart, amiket a Dráva irányába futó Rigóc patak felduzzasztásával alakítottak ki. Mint a gyöngyfűzéren a szemek, úgy sorakoznak egymás után a kisebb-nagyobb tavak. A halgazdaság helyett
Ma a Nemzeti Park kezeli őket. A tavakat gátakkal lezárt csatornák kötik össze. Zoltán a legfelső leeresztésével kezdi. Vízének nagy részét a mélyebben fekvő szomszédos tóba engedi. A sekély vízű, leeresztett tóban a gázló madarak jól boldogulnak. Sorra kapják el a benne rekedt halakat. Akár több hétig is táplálkozhatnak itt a fekete gólyák, a szürke gémek, a kócsagok és más kisebb-nagyobb testű madarak. A régi bakterház szerepét egy új, korszerű épület vette át. Bár körülötte zajlik az élet, a magas zárt falak mégis nyugalmat, védelmet jelentenek, ami a gyógyulás egyik záloga. Nyár végére a télen megsérült rétisas is felépült. Az utóbbi évtizedekben a Kárpát-medencében nőtt a számuk. Mégis minden egyed fontos. Mivel egészséges, ideje szabadon engedni. Várják a mezők, a rétek és az erdők, télen pedig az etetőn a friss táplálék, amiről majd Zoltán gondoskodik.